looking for Köszönjük szépen! Először is szeretnék kérni még akusztikus gitárt, mert lófa se hallok magamból, meg még éneket, az is jött bőven felfele. Ez a kurva hegedű volt itt a fülembe, és nagyon-nagyon irritáló hangszer. Jó, faszám úgy, csak mennyi nem kell azért. Na, kedves hölgyek, urak, a következő dalunk az egy nagyon-nagyon gyönyörűséges hölgyről szól. Az igazi szerelmemről ebben az életben, akinek az a neve, hogy Sally, és ugye őt már hallottuk ezelőtt a fiatalkori történetét, ez az időskori szegénynek a megboldogult, hát nem teljesen megboldogult, de azért egy ilyen ócska szarriban szedte.